Régi legenda, hogy az ördög fiút nemzett, aki az emberek között elvegyülve él sátáni helytartóként. A történet szerint az ördög feljön a pokolból, hogy maga mellé állítsa a fiát. A legenda csak összekuszált foszlányaiban maradt ránk, de annyi bizonyos, hogy a régmúlt emberére nagy hatással volt. Elborzasztotta, mi több félelemben tartotta. Ez ma már csak mélyen rettegő vallásos közegben lehet így. Legtöbbünknek csupán egy megmosolyogtató mese apa és fiú elképzelt találkozásáról. Mi is ennek tudatában nyúltunk a témához, amikor feldolgoztuk azt. A film csak azon perceket mutatja be, amikor apa és fia találkoznak. Mindenféle vallási misztikumot mellőzni igyekeztünk, hogy tiszta fejjel vizsgálhassuk a cselekményt, amely ott indul, amikor 17 év eltelte után az ördög visszatér, hogy az anyja tudta nélkül meglátogassa a fiát. Ébredj! Ébredj! Ne félj! Nem félek. Miért nem? Nem félek. Tudod, hogy ki vagyok? Én a sátán vagyok maga. Miért jöttél? Nem félsz? Nem. Az az ember, aki az anyáddal él, nem az apád. Az apám nem a mamával él. Bár már jóval a születésed előtt elvette anyádat. Mama... Papa... Ő nem. Ki? Nem. Ő nem az apád. Sugallta valami. Te az én fiam vagy. Hát igaz. Miért jöttél ide? Mit akarsz? Látni akartam a fiamat. Akarsz tőlünk valamit? El akarod vinni, igaz? Nem akarom. Menj innen. Jól van. Azt a feszületet nyugodtan leszedhetitek, a farva nem használ. Ördögi vér csörgedezik az elejében. Sápadt vagy. Ahonnan én jövök, ott kevés a napfény. Alig tűnsz idősebbnek nálam. Az én lényem örök. Számomra a korfogalma időtlen és üres. Mi vagy te? Ember? Csak emberi. Indulok. Jössz máskor is? Nyitva hagyom az ajtót. Nekem nem szükséges. Az ördög soha többé nem tért vissza, de a találkozás az anya lelkében örök nyomot hagyott. Nem úgy a fiújéban, aki emlékezete álomszerű foszlányait szinte el is felejtette. Az anya férje még annyit se tudott. Az ő élete volt talán a leggondtalanabb.